Igen. Ja. Már megint veszettek, majdnem voltam. Autó mögött volt a másik, meg a másik oldalon. Lecsúgjál már. Végre basz meg, nem igaz. Jó, hagytam magam. Hát töltök, bassz meg. Átleg. Ez ki van fagyva? Miért nem lő? Szép. Mit akartál? Sunnyogni, mi? Olyan lassú ez a szar, balc meg, hogy nem igaz. Mi a fasz? Kolerás megölt. Nem akarok OB-t, mert meghalok, bazd meg egyből azt fogok. Ezt akkor mi van? Mindent bazd meg. Azt a szájba baszott. Kurva egér, geci, ezt is meggyilkolom minket. Itt van. Én bejövök ide. Oké. Azzal én nem volt túl hatékony. Amúgy igen, de... Igen. Nem. Előtt. Mármint fordulj meg. Azaz. A faszom! Gyolát cigány lelő. Aha, bocs. Adriánt hátba lőttem, az. Jaj, megtaláltam. Beszéltük múltkor, botokat nem lehet betenni, ugye? Hát most szegény is van. Ne engem késett már a bot. Itt van mögött, előttem. Hát várjál. Ezt kivenni. Várjál, melyik az? Nem feltétlenül ez... Na jó, mindegy, próbáljuk meg így. Egyelőre marad. Hát kifagytam, vad meg! Hát mi sem lőtt. 55-öt. 60-at Hát ez... Jó, oké, meg... Hát de... megy. Baszok. Hát most... Akkor felfején csinálni. Hogy az anyámba? Hagyjad már.
Udár, nem az? Kölcsönkönyvvel visszajár. Elftem. Játszik. On? Ja, vagy. Ah, szóval. Arra úgy tűnt, hogy mondom, eltaláltam egyet. Nem ből, csak messziről. Jó. Én maradt az, hogy én meg egyen előttem. Semmiből. Még könnyebben általak valakit, hogyha nem szkópolok. Már ne! Adrián, elvetted a killemet. Én engem? Vagy, na most mi volt? Az meg. Vagy Tomi vette el a Szép. Jó, van, örül neki. Ti voltatok balfaszok, hogy én voltam jó. Valljátok ősz. Örülök legalább. A faszban lettek ez. Az meg. Hogy? Ez... Faszd meg. Na gyertek, mind a három menjünk ki a hídra. Itt várok titeket, de amelyik lelő, az megfúrva. Föld! Szarházi! Én azt nem tudom, hol vagyok az. Nem tudok ülni, az meg. Az meg. Szarok fegyről beszélsz. Itt bazd meg. Értek. Hát az mire jó? Az ajtóba. Csak megpróbáltam, azt nem. Állj már le, mondjuk. Tényleg. Félmentettek, hogy gyorsabban rilógó. Megálltam meg. Szép volt. Az is. Faszom. Kicsit várhattál volna, hogy Tomira észrevesztesz. Elbekelett, és kifésztem. Akkor hol a faszomba tanultam be? Ja igen, hú bazdnek, hát azzal lett vége a meccsnek, gyerekek, hogy egy fasz lekésnek. Olyan mérges lettem, szabadságokat meg a faszom. Valamikor elkapom, de kb. 10-ből